Szeretettel köszöntelek! Pár hete kezdtem el ismerkedni a kovásszal. Nagyon élvezem a vele való kísérletezéseket. Időt igényel, ez tény, de a végén meghálálja. Ezúttal kovászos lángos készült, nálunk nagy sikert aratott. Először összeállítottam a szükséges kovász mennyiséget. 50 g BL 55-ös búzalisztet és 50 g BL 80-as kenyérlisztet, 50 g meleg vizet és 100 g kovászt alaposan összekevertem. Utána meleg helyre tettem 7-8 órára. Hogy mennyi idő kell hozzá, ez függ a környezet hőmérsékletétől. Az a lényeg, hogy a kovász a duplájára nőjön. Megjelöltem egy gumival, hogy lássam a növekedését. Nálam 6 óra alatt ennyit nőtt. Kimértem 600 g lisztet, ami nálam 400 g BL 55-ös búzaliszt és 200 g rétes liszt volt. És 385 g meleg vizet, és alaposan összekevertem. Amikor összeállt, hagytam pihenni legalább 30 percig. Utána jöhetett a gyönyörűen megnőtt kovász. Ebből 200 g-ot tettem bele. Ezt is beledagasztottam. A végén került még bele 3 teáskanál só, 15 g víz és 20 g olaj. Én kézzel szoktam dagasztani, de természetesen géppel is végezhető. Nagyon jó állagú a tészta. A tálat kicsit kiolajoztam, és visszahelyeztem bele a tésztát. Kapott egy sziromhajtást, azaz a széleket körbe-körbe haladva behajtottam középre. Majd lefóliáztam, és 1 órát pihentettem, hogy beinduljon az érlelés. Utána betettem a hűtőszekrénybe, és ott maradt egész éjszakára. Reggel kivettem, és 6 részre osztottam. Gombócot formáztam belőlük, és így pihentettem őket még 1 órán keresztül.
Majd megformáztam a gombóckákat, és olajban megsütöttem mindkét oldalukat. Nagyon szuper állagú a tészta, könnyen formázható, nem szakad. Komolyan mondom, nem győztem gyönyörködni, ahogy sülés közben jöttek elő benne a buborékok. Fokhagymásan, tejföllel, sajttal kínáltam. Nagyon finom lett, nagyon jó állagú, szívből ajánlom, hogy készítsd el te is. Köszönöm, hogy megnézted a videót, ha a többi receptemre is kíváncsi vagy, kérlek iratkozz fel a csatornámra. Örülök, hogy velem tartottál, legyen szép napod!